Sziasztok! Köszöntelek benneteket itt a Mi Kis Konyhánk YouTube csatornáján. Mint ahogy lehet látni a dekoráción, lassan itt van a karácsony, ünnepi hangulatban vannak az emberek, ünnepi hangulatban vagyunk, lassan itt van az év vége is, és a tradicionális karácsonyi ételek mellé most egy másikat fogunk bemutatni. Ugye láthattatok már a csatornánkon húslevest, ami szinte minden családnál felelhető karácsonykor, vagy úgy, mint a töltött káposzta, vagy például az afrikai harcsafiléből készített harcsapaprikás is volt már. Most egy olyan ételt fogunk készíteni, amit nem biztos, hogy minden ember szeret. Ez pedig, ahogy láthatjátok itt a bőrös részekből, bőrös húsos részekből, ez pedig a kocsonya lesz. Ugye ezt tényleg nem minden ember szereti, ezt lehet vagy szeretni, vagy nem szeretni. Ennyi az egész történet röviden. És azért van itt ennyi csülök, mert csinálunk egy csülöksajtot is, majd miután megfőtt a kocsonya. A csülöksajt az hasonló, mint a disznósajt, mert ugye a disznósajt fejből, meg belsőségekből készül. Itt most konkrétan csak csülökből. Mondjuk egy kis fület tettem volna bele, hogyha kaptam volna hentesnél, de sajnos mire mentem, már elfogyott az összes sertésfül. Na de mindegy, így is nagyon finom lesz a csülök és bőrkedarabokkal, meg majd be is ízesítjük, mutatjuk majd, hogy fogjuk csinálni. Tehát úgy kell elképzelni a disznósajtot, csak szedünk rá egy kis levet is, kocsonyalevet is, és ezáltal egy picit asztikusabb lesz, de valami nagyon isteni finom végeredményt fogunk kapni, már egy jó párszor készítettem. De majd mutatjuk, hogy hogy fogjuk készíteni, és most mutatjuk azt is, hogy mi kell egy finom kocsonyához. Ugye a kocsonya készítése tájegységenként változik, lehet más és más. Például mi most csak az alapfűszerezéssel fogjuk, tehát a só, bors, babérlevél, vöröshagyma és fokhagyma. Van, aki szokott beletenni sárgarépát, van, aki szokott beletenni fehérrépát is mellé, sőt, van, aki a végén főtojást is tesz belé, mikor már kitállalta, és mellőtt még rászedi a levet. Nagyon, hát nem szomorúan, de valahogy furcsával szoktam azt olvasni, főleg ilyen közösségi médiában, a hozzászólásoknál, hogy amiben van répa, van tojás, az nem kocsonya. De az is kocsonya, az az ő kocsonyája, ahogy ő szereti. Mert nekünk most ez a kocsonyánk, ez az alapkocsonya. Mi nem teszünk bele most se répát, se tojást. Másik ilyen nagy kedvencem egy gyors kitérővel a brassúi apró pecsenye. Ugye azt is szoktam olvasni, hogy amiben zöld borsó van, az már nem brassúi apró pecsenye. De brassúi apró pecsenye. Majd láthatjátok itt a csatornánkon, hogy el fogjuk készíteni simán a brassújt, el fogjuk készíteni zöld borsóval, és lesz egy harmadik változata is majd a közel vagy távoli jövőben, amiben úgy fogjuk elkészíteni, hogy zöld borsóval és sütőben sütve. És az is brassúi apró pecsenye lesz. Tehát ezeket a kommenteket, hozzászólásokat sokszor nem értem, hogy ez nem olyan, mert ezt én nem így csinálom. Persze, amit te csinálsz, az neked az az ételed. Na, de visszatérve a kocsonyára, akkor mutatjuk is a hozzávalókat, és mutatjuk el, hogy hogy készítjük ezt a számunkra finom kis ételt. Tudom, sokan nem szeretik, de ugye mi ezt is bemutatjuk, hogy hogy készítjük. A hozzávalók megismerése után neki is állhatunk főzni a kocsonyát. Most semmi előkészületet nem kell csinálnunk, esetleg annyi, hogy van, aki a fokhagymát így egészbe teszi bele héjastól, van, aki megfogja, csak ketté vágja a közepénél. Mi ezt most meg fogjuk pucolni, tehát azzal nem mutatunk benneteket, nem mutatjuk a hámozási folyamatot, illetve a hagymának a végeit levágjuk és a külsőjét leszedjük, de nem pucoljuk meg teljesen, hanem héjával együtt tesszük bele. Mert nagyon jó színező anyag, nagyon szép színt fog adni a kocsonyánknak, és nagyon finom lesz. Legelső lépésben már a vizet oda tettük forni a hatalmas fazékba. Annyit csinálunk első lépésben, hogy a húsokat megfogjuk, beletesszük forrásba lévő vízbe, és 5 percig forraljuk. Nem tovább, elég neki egy 4-5 perc, hogy lekerüljenek azok az anyagok, amik esetleg a kocsonyát úgymond zavarosabbá teszik.
Aztán letelt az 5 perc, kivesszük, kiöntjük a fazékból a vizet, beletesszük a hozzávalókat, és akkor annyi vizet öntünk le, hogy ellepje. De mutatjuk is majd a folyamatokat a forralás után, és akkor elmondjuk, hogy mit hogy fogunk csinálni. De még mielőtt bármihez hozzáfognánk, ugye egy jó disznóvágás a hajnali órákban egy gyorsítóval indul, ezért egy jó kocsonyafőzés is egy kis ösztönző, egy kis gyorsítóval induljon. Kedves egészségetekre, és akkor lássunk munkához. Amint láthattátok, akkor leforráztuk az alkatrészeket, a sertés alkatrészeket, a futóműt, ugye a köröm, meg a csőköt, aztán ugye kivettük, és akkor hideg vízbe tettük vissza, vagyis hideg vizet öntöttünk rá, beletettük a hagymát, fokhagymát, a fűszereket, és akkor most már csak várjuk, hogy gyöngyözzön a kocsonya. Most egy jó erős közepes fokozatot kapcsoltam alá, megvárjuk, amíg gyöngyözni fog, és utána levenni nagyon minimálisra, hogy éppen csak ezt a gyöngyöző állapotát megtartsa. Bőven 100 fok alatti hőmérsékleten kell főnie, olyan 85-90 fok körül, és egy erős 4-5 óra hossza. Ami azt jelenti, hogy most van itt olyan este 7 óra, éjfél körül kész lesz a kocsonya, de még majd utána jön a csörök sajt is. De azt is ugye mutatni fogjuk, hogy. Ahhoz kell majd egy kis piros paprika színezéknek, meg egy kis plusz ízesítés, ha magából a kocsonyából nem menne a húsra annyi fűszer, annyi só, ha nem menne fel annyi. De ugye mutatjuk a fokhagymát is, hogy fogjuk felhasználni. De akkor most lehet pihenni, tévézni, videójátékozni, sétálni, ki mit szeretne csinálni. Azért olyan messzire nem menjünk a lakástól, ne hagyjuk úgy a tűzhelyet, és ha már több mint 4 órát fő, akkor érdemes néha oda pillantani, hogy az elvesztett vizet egy kicsit pótolni. De itt most láthatjátok, mindjárt mutatjuk is, hogy azért egy kicsit bőven ellepi, tehát nem fog annyi vizet elveszíteni, hogy itt utána kelljen nagyon öntögetni. Szóval most akkor mindenki azt csinál, amit akar. Én most fogok egy jó sört, megnézek 1 vagy 2 foci meccset, közben hallgatom a kis rockzenéket, és akkor főzünk ma is egy jót. Kedves egészségetekre, köszönjük, hogy ma is minket néztek! Eltett több mint 3 óra, oda tettük a kocsonyát, szépen elfűt magának, látszik is rajta, hogy egy kis levet már elfűt, viszont még mindig csak gyöngyözik, egy kis sav keletkezett rajta, azt le lehet szedni akár egy kanállal, vagy akár egy kis szűrővel. Na de nézzük meg, hogy állunk.
milyen szép sárga lett most már, mint egy jó útra szinte. Menet közben ezt a kis habot leszettük róla, kicsit megszultáltam villával, hát még ennek kell azért egy jó két óra ahhoz, hogy szépen megfőjön. Már szinte akkor jó, mikor már a bőr is nyúlik, könnyen belemegy a villa, elkezd nyúlni a bőr, vagy például a csontról lejön a csülök, szétesik magától. Akkor még várunk egy kicsit. Elzártuk a kocsonya alatt, ezután most az a trendünk, hogy külön szedjük a levet és külön szedjük az alkatrészeket. Ugye, mint a videó elején is, vagy mint a leforráztuk, akkor ugye betettük ebbe a, hát mi most egy tepsit választottunk, de lehet az fazéklába, súlyba akarja kiszedni az alkatrészeket, és egy nagyobb fazékba meg átszűrjük a levet. Látjuk is, hogy nem lesz zavaros, és ezután annyira tennünk, hogy egy kicsit várunk, még megkül, hogy szét tudjuk szedni a alkatrészeket. Most aki akar bőröset, az bőröset tesz a tálkájába, tányérjába. Mi most kis műanyag tányérokba fogjuk majd kihelyezni, vagy kiszedni a kocsonyát. Mondjuk én inkább jobban szeretem a húsosabb részeket, de akkor szedjük is ki, válogassuk szét őket, és akkor mutatjuk tovább. Leszűrtük a kocsonyának a levét, kivettük az alkatrészeket, láthattátok, hogy a csonttól jött le fel magától a csülöksőzt, ami ki volt csontolva a csülök, ahogy alá nyújtunk, tört is ketté, vagy szakadt is ketté, tehát nagyon alaposan megfőttek. Ezután annyit csinálunk, hogy leszedjük a léről a zsírt, amit egy kis papírtörlő segítségével tudunk megcsinálni. Persze, aki nem szereti a zsírt, van, aki direkt jó vastagon szereti a kocsonya tetején a zsírt, annak ez a művelet elhanyagolható. Utána a csülköt tóra vágjuk, egy kis tába tesszük, és ott egy kis piros paprikával, egy kis fokhagymakrémmel, amit mindjárt mutatunk, hogy csinálunk meg, és egy kis lével felöntve beletesszük formába ezzel, akár egy műanyagtál, mármint akinek nincsen ilyen brése, lehet műanyagtál, akár lehet egy flakonnak az aljába, tetejét levágni, és egy műanyag flakonnak az aljába beletenni. Most egy kis téglalap alapú formába fogjuk beletenni.
összeállítottuk a csöröksajtot, már bent ilyen a hűtőben. Ha egy picit tudjátok, akkor ráhajtottátok a folpapot, akkor valamivel ne nagy súllyal súlyozzátok, tehát mit tudom, egy kis fagyat rátesztek, amit itt dobozostól, vagy bármit, egy doboz sört, vagy valamit rátesztek, legyen egy kis súlya. Kiszedtük a kocsonyát, és most már csak azt kell megvárni, hogy a szoborhőmérsékleten kihűljön, aztán mehet be a kamrába, a hűtőbe, udvarra, hol szeretnék árulni. Ugye ez most még nem a kész állapot, alszunk egyet, és akkor majd reggel mutatjuk mind a kocsonyát, mind a csülöksajtot, hogy hogy néz ki. Na, itt vagyunk megint, sziasztok! Hagytunk elég időt a kocsonyának dermedni, illetve a csülöksonkának összeállni, de ki van pakolva. Na és akkor most lássuk, hogy milyen munkát végeztünk. Ahogy szokták mondani, most ugrik a majom a vízbe, akkor borítsuk ki a sajtot, csomagoljuk ki, és akkor lássuk milyen lett ízbe is, meg állatba is. Amint láthattátok, elkészült a kocsonya is, jó kis remegős állaga lett, így szeretjük, ahogy van, és kész van a csülöksajt is, ami nagyon isteni íze van. Ugye a plusz fokhagymakrém, amit csináltunk, ugye aki nem tudja mozsárral összetörni, az se baj, mert egy kis reszelőn lereszeli azt a 2-3 gereszt fokhagymát, beleforgatja a húsba, nagyon finom fokhagymás ízek jönnek vissza, és az a kis só, amit még tettünk bele pluszba, megdobta, a piros paprika is, ami nagyon fenséges íze van. Mondom, olyan, mint a disznósaj, csak ugye nem szívből van, nem fejből van, hanem csak csülökből. Belső csülök, meg ugye a bőrös részek. Ha tetszett a videó, akkor egy feliratkozást megköszönünk, illetve egy megosztást és egy lájkot, és kövessetek be minket Facebookon és Instagramon is. Találkozunk legközelebb, addig is vigyázzatok magatokra, minden jót, és szerintem egy korsó sört megérdemlünk, amiért ilyen jól dolgoztunk. Kedves egészségetekre, akkor találkozunk legközelebb. Sziasztok!